mondhat a magyar hős utca hőse. A következő bajon, nem akkor igen? Szuper. Abszolút ki fog derülni minden, és az előbb olyan terekről hallottunk dalokat, ahová el lehet bújni az autokratikus rendszerek rettenete elől. Hát a Hős utca nem tipikus az a hely, ahová el lehetne bújni az autokratikus rendszerek rettenete elől. De én mégis a Hős utcáról írok mostanában verseket, és egy könyvet tervezek belőle csinálni. Márpedig a Hős utca nem elég, hogy város a városban, de tulajdonképpen egy kis Magyarország, úgyhogy egy kicsit talán túl is mutat a határai. Úgyhogy Hős utca versek következnek. Kiűzetés. Itt régen kapu volt, elsüllyedt, szarrá lett, köddé vált, szerte foszlott, maradt a helyén két dühötten lángoló pallos, két sóderig leamortizálódott betonoszlop. Gyors hír az élet, az ember pár gyerekkel, háttéranyaga a tájnak, lőn este, lőn reggel, sajtósok nyomulnak, rendőrök fluoreszkálnak. Has, alkos, gyarapíts, és ne hibázz, mert itt már csak a szétvert elosztó szekrény, kitépve lógó, berohadt fedelén, a kis, sárga, áramütéses matrica súgja. Vigyázz! Safari. Legyen a partner egy csodás, de limitált férőhely, feltöltött állomány, virágzó, sokszínű élőhely. Indulás, érkezés, izgalom, kaland és szenvedély, romlatlan természet, korai foglalás, főper éj. Utazom velünk, hogy távoli világok lakója, idén a szezon új, full extrém desztinációja. Burjánzó kráterek, őshonos emlősök csordában, hastípusz, veszettség, dengiláz viszonylag kordában. Fekete kontinens, számtalan klasszikus nagyvaddal, fotózni szigorú szabály, csak felhúzott ablakkal. Exkluzív ajánlat, páratlan élmény a Big Five-ot, Ricardot, Ramonát, Renikét, Rolandot, Ricardot. Numero 777. Földbefagyott szánkólécek közül kinőtt pipacs, tokra bontott ablakban a melegfogó szivacs, nagyon kicsi lánya, hogy a nagyok között ül, tengő-lengő blues darab, egy rácsra húzott tül, icsom, picsom, paradicsom, dikmám, szoszik, szasztok, népismeret, nyelvhasználat, osztályok és kasztok, fegyelmező lakhely, könnyű testi fenyítés, élő erő, levegővel lógó kerítés, gyerek, gyerek, férfi, gyerek, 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 nő, nagy csalán, az ágak közte csapbekötőcső, indítvány az ég felé, egy füstbe vesző kémény, katasztrófa turizmus, sok maradandó élmény, hős, egy szárse, itt inkább csak átvonult a front, kalandpark és csatatér, most béke van és pont. Nagy kockán, kis nézetek, egy postaláda spam. Szeretne könnyen, gyorsan, igen, talán nem. Szép nyári nap! Helyett havazás. Tengés-lengés helyett falazás. Dörrenve csapódó furgonajtók. Jönnek a dúlt keblű végrehajtók. Társas házkezelő kőművesek, innovatívak és igényesek, méretre fűrészel, nagy tízesi tongok, körmükre nézek és petekig szorongok, pisztolyos fúrhavér gumikalapák, ugrik a küszöb, most enged el a rács, rendezett romok és nagyívű tervek, nem mernek minden, de mi mindent mernek, sorra sor, téglára tégla kerül, állunk egy instant kis kripta körül, kézag és tömítés, centik és araszok, ki falasz kinek és én kinek falazok. Nemzeti panteon, családi sír volt, egyszer volt, hol nem volt, ennyi volt, így volt. Apukám, mondom neki, én így hívom, hogy apukám, mondja. Nézd meg, apukám, mi van itt, jaj, szégyen, szégyen, mondom, mondja. Télen, nyáron, minden nap, késő éjjel, és már kora reggel, mondja.
kibe jár ez a sok rossz arcad degenerált gyerekekkel, mondja. Kicsik is, nagyok is, még jásznak pusztolnak, megyélyek is, mondja. Belökik a falat és ugrik már, másznik is, mind befelé, mondja. Eleget tűnöttünk apukámmal, én eleget tűrtél, mondja. Hol a két szép járőr a tízből, akiket a múltkor küldtél, mondja. Nagy vagy, erős vagy, igaz és diadalmas, mondom, mondja. Láttassék meg a te műved, a lumpen szolgáidon is, mondom, mondja. Ezer esztendő, annyi neked, mint egy őrjárási idő éjjel, mondja. Ne hagyd, hogy a horda a házat, részvezetékenként, szanaszéjjel hordja. Ragadd el őket, apukám, fedd fel előttük, hogy nem éltél hiában. Rend lesz itt még egyszer, ugye rend lesz, mint a Bibliában. Íme. Íme az ember, a bűnbánó képével, most lép az Isten elé. Megáll az idő, de ilyetten szétnéz, és elindul visszafelé. Rezzen a tomfa, a fuvallat megtévedt fémalkat részeket zörget. Örvend az úr, lám az ujjak közt lefoglalt lakcímkártyákat pörget. Mesterséges intelligencia. Nap, szél, csapadék, a tanult tehetetlenség veri kikezdhetetlen pék-pék, leírhatatlanul trágár algoritmusok rendezik esztétikailag releváns képpé, zöld víz keretez ázó plédet, tampont, tévét, patkány tetemet, emberszart, a téma felismerés kamerafunkció által kijelzett objektum kategória, kék ég, növényzet, tengerpart. Engedjetek be! Lőttek a versnek, ma dráma van. Be akar menni, de zárva van. Retkes és penetráns, én vagyok ő. Összetört, szétesett, kidobott nő. Magára kiemelt figyelmet hordít, veri az ajtót és nagyokat ordít. Testvérem, lópaszt a seggetekbe, én vagyok, bazd meg, engedjetek be. Fejével dörömből öklözik párat, ki fogja tokostul tépni a zárat. Mit mondja, kicsit se törvényes, cigányos, drogos és önkényes. Köréje gyűlnek a házból és nézik, értük is küzd, talán legbelül érzik. Nem az én torkom, de ugyanaz a hang. Nem az én testem, de ugyanaz a tang. Hogy mikor és hogy, az még lutri. De úgy éje, be fogok jutni. Anyagim. Anyagim drágám, nincs mit félned. Tatjána nem ír levelet. Kényelmesebb így mindkét félnek, neki is, pláne te neked. Tatjana most múlt 3 éves. Nem szép, és nem is tehetséges. Nem ír, nem olvas, nem beszél, orrán szűkcsökbe jár a szél. Forrócocskába bugyalálva, gyomorszondácskánál eszik. Forgatják néha, jól teszik, suttognak hozzá, meg-megállva. Szeretik, látod? Szeres te is? Én írom ezt most, de helyette is. Vége. Van. A szénhidrátok elvitték a csacsi medvét. Mind a 3 kívánságunk kristálya, meg orrá lett, még áll a ház, a szolgáltató kártyás villanyórát szerel, szétlőtt arcú hófehérke sok kis hülye törpét terel. Mit mondhatnék, csak egy darab, sóhaj ugrik ki a számból, valahol a túlon túl egy iker, babakocsi lángol. Én is tudom, más is tudja, ne problémázz, te se. Élünk szépen boldogan, a többi meg csak mese. Honfoglaló, mind tűzoltók leszünk, és katonák végül. Itt rekreációs sportkomplexum épül. Ott tarolt a fű, és virágzott a putri. Egy altábornagy fog körbe-körbe futni. Felragyog végre a nemzetes bája. A pattog alatta a rekordtámpája. Se dzsungelvasztani, se punyadó poci. Erő, egészség, műhüves poci. Az utolsó? Pedig nem. Eközben a sarkon túl, a messzi-messzi Hungárián, túl a hideg síneken és minden bűvös teórián, galaktikus forróságban villanásnyi jégeső, koncentrál a város, mint a földbe ásott gégecső, büdös barna bácsika egy 200-asért rád ragyog, űzött kis nő jegyzetelget magában, ez én vagyok,
Új padokon régi testek ülnek, mint a zsák, töltekeznek, mint a körbe betonozott fák. Élő halott hasonmásom jön a gyöngypatika felől, komoly lépést fontolgat, de elugrik egy roller elől, adódik a túlélésre, éppen elég ok. Nincs jobb díler, mint a szél, a legjobb drog a smog. Minden álnok fuvallat a bensőm felé tör, üdít, táplál és felvidít, mint a csíki sör. Félszobányi sárga fűben rommá ázott rökamié, hangya mintás papírtányér, itt a buffer mindenkié. Égi jelek, mindenféle földi jelenség, látványos, de kevésbé szép embertelenség. Belefutsz egy falba, hoppá, megütközöl magadon. Lehetette volna vajon, szemben, jobban, szabadon. Senki sincs a téren, mégis elindul egy hinta. Most egy ezred másodpercig, egész olyan, mintha.